Véres az ondó, mit tegyek? A véres ondótól nem kell rögtön megijedni, az esetek döntő többségében nem áll mögötte semmilyen kóros elváltozás. Egyszerűen csak arról van szó, hogy egy ér megpattant az erőltetéstől, ami ugye az orgazmus során létrejövő erős izomkontrakció hatására jön létre. Azonban az esetek kis százalékában előfordulhat a hátterében gyulladás, esetleg daganatok, amik miatt mindenképpen érdemes azért kivizsgálni, miért jelentkezett. Véres ejakulátum esetén általában nincsen akut teendő, nem kell semmit tenni, magától fog kitisztulni. Ez a véres ejakulátum lehet egy egyszeri alkalom, esetleg egy pár napig elhúzódik, változik az ondó színe, hiszen ha piros volt, akkor majd előbb-utóbb barna is lesz, hiszen a vér alvad, és ilyen színváltozást okozhat az ondóban. Véres ejakulátum esetén érdemes egy kis önmegtartóztatást tenni, hiszen a döntő többségében egy kísér sérülése állhat, aminek időre van szüksége a gyógyuláshoz. Lehet szexelni, de tudomásul kell venni, hogy az újabb orgazmus, újabb kísérlést eredményezhet, akár ami egy picit meg is hosszabbíthatja a véres ejakulátumoknak az időtartamát. De véres ondó esetén azért mindenféleképpen javasolt az urológiai vizsgálat, hiszen, mint említettem, döntő többségében nem komoly melléklelet, de az esetek egy kis százalékában elég súlyos és komoly betegségek is állhatnak a hátterében, fiataloknál akár a hererák, időseknél akár a prostatarák.